Sziasztok! Üdv újra a csatornán, én Tibi vagyok, és a mai videóban Zambó Jimmyről, a magyar popzene örök királyáról lesz szó. Ma olyan történeteket mesélünk el róla, amikről valószínűleg még nem hallottatok, pedig 23 évvel halála után is rengeteg rejtélyt és meglepő fordulatot rejt az élete. Imre a gyerekkórusban. Zambó Jimmy karrierje sokkal korábban kezdődött, mint ahogy azt sokan gondolnák, és egy olyan helyen, ami egyáltalán nem hasonlít a későbbi világ sikereire. Már 7 évesen bekerült a Magyar Rádió gyermekkórusába, ahol klasszikus dalokat és népdalokat énekeltek. Ez volt az első alkalom, hogy professzionális közegben mutathatta meg tehetségét, és itt tanulta meg azokat az alapokat, amik később a híres 4,5 oktávos hangterjedelme alapjává váltak. A kórusban töltött évek alatt Jimmy megtanulta, hogyan kell kifejezően énekelni, hogyan kell a hangjával különböző hangulatokat közvetíteni. A gyermekkórusban nem csak énekelni tanult, hanem fegyelemre és pontos munkára is, ami később a felnőtt karrierjében is segítette. Érdekes módon ebben az időben még Zambó Imre néven szerepelt, és senki nem gondolta volna, hogy egyszer ő lesz az ország legnagyobb popsztárja. A kórusvezetők már akkor észrevették különleges hangját, de Jimmy akkor még inkább a focira koncentrált. A gyermekkórusban töltött időszak alakította ki benne azt a profizmust, ami később jellemző volt rá a színpadon. Itt tanulta meg azt is, hogy kell közönség előtt természetesen viselkedni, ami később a televíziós műsoraiban is hasznára vált. Ez az időszak teljesen ismeretlen maradt a nagy közönség előtt, pedig alapvetően meghatározta Jimmy zenei fejlődését. A kórusban szerzett tapasztalatok nélkül valószínűleg soha nem lett volna képes arra a vokális virtuozitásra, amiért később híres lett. Ma már csak kevesen emlékeznek erre az időszakra, pedig ez volt az első lépés a királyi trón felé vezető úton. Katona dolog. Jimmy katonai szolgálata alatt történt egy olyan eset, ami tökéletesen bemutatja az ő lényét, és azt, hogyan vált már akkor is mindenki kedvencévé. Mikor bevonult katonának, természetesen magával vitte a hangtudását is, és hamar kiderült, hogy ez óriási előnyt jelent számára. A laktanyában rendszeresen szórakoztatta a társait, és a parancsnokai is hamar rájöttek, hogy egy különleges emberrel van dolguk. Az egyik alkalommal, amikor a katonaságnál farsangot tartottak, Jimmy olyan előadást nyújtott, hogy a felettesi kar is teljesen le volt nyűgözve. Ettől kezdve szinte minden hivatalos rendezvényre őt kérték fel fellépésre. A katonai szolgálat alatt Jimmy megtanulta, hogyan kell kemény körülmények között is megőrizni a jókedvét és a pozitív hozzáállását. Ez a tulajdonsága később a civil életében is sokat segített neki. A bajtársai imádták őt, mert mindig tudott valami vicceset vagy érdekeset mondani, és a hangja minden estén fel tudta dobni a hangulatot. Az egyik története szerint egyszer olyan jól énekelt egy tiszti összejövetelen, hogy a parancsok utána hetekig engedélyezték neki, hogy a reggeli ébresztő helyett énekléssel kezdje a napot. Jimmy maga is sokszor mesélte később, hogy a katonaság ideje alatt érezte meg igazán, hogy milyen hatása van az emberekre az éneklésének. A laktanyában töltött hónapok alatt érlelődött meg benne az elhatározás, hogy profi énekes akar lenni. A katonai fegyelem és a közösségi élmény sokat adott neki, és ez később a színpadi fellépéseinek magabiztosságában is megmutatkozott. A volt bajtársai még évtizedekkel később is büszkén mesélték, hogy ők szolgáltak együtt a majdani királlyal. Jimmy vagy Imre? Sokan nem tudják, hogy Zambó Jimmy születési neve valójában Zambó Imre volt, és a Jimmy név használata mögött egy érdekes történet húzódik meg. Az átállás az angol száz hangzású névre nem véletlenül történt, hanem egy tudatos karrierstratégia része volt. A 80-as években, amikor Jimmy komolyan elkezdett a zenei karrierjén dolgozni, úgy érezte, hogy az Imre név túlságosan hagyományos és magyar hangzású ahhoz, hogy nemzetközi karriert építsen rá. A Jimmy név használata egy olyan korszakban kezdődött, amikor a nyugati popkultúra egyre nagyobb hatással volt Magyarországra is. Az érdekes az egészben, hogy kezdetben a családja és a régi barátai továbbra is Imrének hívták, és ez néha zavarba ejtő helyzeteket teremtett. Jimmy maga mesélte el egy interjúban, hogy volt olyan, hogy egy rendezvényen egyszer csak senki nem reagált, amikor Imreként szólították, mert már annyira hozzászokott a Jimmy névhez. A névváltoztatás fokozatosan történt. Nem volt egyértelműen egy nap, amikor eldöntötte volna, hogy mostantól Jimmy lesz. Eleinte csak a színpadon használta, aztán a médiában is.
végül pedig teljesen átvette a hétköznapi életében is. A rajongók között máig vannak, akik Imrének hívják őt, főleg az idősebbek közül, akik még az indulása előttről ismerik. Ez a kettősség tükrözte Jimmy személyiségének egy fontos aspektusát. Egyszerre volt hagyományos magyar ember és modern popstar. A név megválasztása végül tökéletesnek bizonyult, mert könnyen megjegyezhető volt, és jól hangzott együtt a Zambó vezetéknévvel. Ma már senki nem gondolkodik rajta, hogy eredetileg Imre volt a neve, annyira természetessé vált a Jimmy. Tévés hódítás. 2000 márciusa és halála között Jimmy saját műsort vezetett az RTL kereskedelmi televízióban, és ez a műsor olyan népszerű volt, hogy gyakorlatilag megváltoztatta a magyar televíziózás történetét. A műsor neve egyszerűen Jimmy Show volt, és minden szombat este futott főműsoridőben. Jimmy természetes, karizmatikus személyisége tökéletesen passzolt a televízió médiumához, és hamar kiderült, hogy nem csak énekelni tud fantasztikusan, hanem műsorvezetőként is zseniális. A műsorban vendégek voltak, zenei produkciók, és Jimmy minden alkalommal egy-egy számot is elénekelt. Az RTL-nél töltött időszak Jimmy karrierjének egyik legfényesebb része volt, mert itt tudta igazán megmutatni sokoldalúságát. A műsorban nem csak énekelt, hanem beszélgetett a vendégekkel, vicceket mondott, és egy teljesen autentikus személyiséget mutatott. A nézettségi számok fantasztikusak voltak, és Jimmy hamar az RTL egyik legnagyobb sztárja lett. A műsor során rengeteg híres vendég fordult meg nála, politikusoktól kezdve művészekig, sportolókig. Jimmy stílusa egyedülálló volt a magyar televíziózásban. Elegáns volt, de mégis közvetlen, professzionális, de mégis szórakoztató. A műsor készítői később elmondták, hogy Jimmy olyan természetes tehetség volt a kamera előtt, hogy szinte sosem kellett neki segíteni vagy irányítani. A Jimmy Show hatása túlmutatott a szórakoztatáson, mivel Jimmy itt tudta igazán megmutatni, hogy ő nem csak egy énekes, hanem egy komplex entertainer. A műsor sikere hozzájárult ahhoz is, hogy Jimmy még nagyobb rajongótábor gyűjtött maga köré. Az RTL-es időszak sajnos csak rövid volt, de örökre megváltoztatta Jimmy publikus képét és a magyar televíziózás sztenderdjait is. Rejtélyes utolsó album. Jimmy 2000-es albuma, a Christmas with Jimmy Magyarország legkelendőbb lemeze volt hetekig halála előtt, és ez az album sok szempontból különleges és titokzatos egyben. Ez volt Jimmy utolsó befejezett munkája, és úgy tűnik, mintha megérezte volna, hogy ez lesz a búcsúzása. Az album tartalma rendkívül érdekes. Klasszikus karácsonyi dalok Jimmy-féle feldolgozásában, de a stílus teljesen más, mint a korábbi munkái. Sokkal intimebb, melankólikusabb hangvétel jellemzi, mintha Jimmy valami mélyen személyes üzenetet akart volna átadni. A lemez felvétele során a stúdiósok elmondása szerint Jimmy szokatlanul perfekcionista volt, minden dalt többször vett fel, és olyan apró részletekre is figyelt, amikre korábban soha. Az album borítója is különleges. Jimmy fehér öltönyben, komoly arckifejezéssel, ami szokatlan volt tőle, hiszen általában mosolygósan szokott szerepelni a lemezborítókon. A Christmas with Jimmy forgalmazása is rekordokat döntött, az emberek szinte kapkodták a boltokból. Az album egyik legmeghatóbb száma a Silent Night feldolgozása, amit Jimmy olyan érzéssel énekelt el, hogy a hallgatók szerint libabőrös lesz az ember. Az érdekesség, hogy Jimmy december elején még interjúkat adott az albumról, de január 2-án már nem volt köztünk. Az album azóta kultikus státuszt kapott, és minden évben karácsonykor újra felfedezik az emberek. A lemez sikere túlmutatott Jimmy halálán, és még ma is az egyik legkedveltebb karácsonyi album Magyarországon. Sokan úgy tekintenek rá, mint Jimmy spirituális búcsújára a világtól. Titkos tehetségek. Jimmy nem csak énekesként volt tehetséges, hanem rengeteg olyan képessége volt, amiről a nagy közönség soha nem tudott meg. Az egyik legmeglepőbb dolog vele kapcsolatban az volt, hogy fantasztikusan főzött, és különösen a magyar hagyományos ételek készítésében volt jeles. Jimmy gyakran maga főzött a családjának és a barátainak, és aki kóstolhatta az ételeit, azt mondta, hogy akár profi szakács is lehetett volna. Különösen híres volt a gulyásáról és a snitzeréről, de a desszertek készítésében is jeleskedett. Egy másik kevésbé ismert tehetsége az volt, hogy remekül zongorázott, bár erre a közönség előtt ritkán került sor. Jimmy gyermekkorában zongoraórákat vett, és ez a tudás egész életében végigkísérte. Sok esetben maga kísérte magát zongorán, amikor új dalokat próbált ki, vagy amikor otthon gyakorolt. A családtagjai mesélték, hogy Jimmy gyakran ült le a zongorához esténként, és órákig játszott, főleg klasszikus darabokat.
Ez a muzikalitás és a többféle hangszeren való játék segítette őt abban is, hogy olyan komplex zenei anyagokat tudjon előadni, amilyeneket más énekesek nem. Jimmy kézügyessége legendás volt. Képes volt bármit megjavítani a házban, az elektromos készülékektől kezdve a vízvezeték szerelésig. A barátai gyakran hívták őt, ha valamilyen háztartási probléma adódott, mert tudták, hogy Jimmy megoldja. Ez a praktikus intelligencia és kreativitás jellemezte őt nem csak a magánéletben, hanem a zenei munkásságában is. Sokan nem tudják, hogy Jimmy maga írta a dalai nagy részének szövegét és komponálta a zenéjét is, ami ritka képesség volt az akkori magyar popzenei palettán. Nemzetközi kapcsolatok. Jimmy nemzetközi kapcsolatai sokkal kiterjedtebbek voltak, mint ahogy azt a magyar közönség tudta, és volt néhány olyan külföldi projekt, amiről szinte senkinek nem mesélt részletesen. Az egyik legérdekesebb történet az, hogy Jimmy a 90-es években komoly tárgyalásokat folytatott egy amerikai lemezkiadóval, és majdnem szerződést írt alá egy nemzetközi karrierre. A tárgyalások olyan jól haladtak, hogy Jimmy már Amerikában is járt néhányszor, és találkozott olyan producerekkel, akik például Madonna vagy Michael Jackson albumain is dolgoztak. A nemzetközi érdeklődés Jimmy iránt azért volt különleges, mert akkoriban nagyon ritka volt, hogy egy magyar előadó ilyen komoly külföldi figyelmet kapjon. Jimmy hangja és előadásmódja annyira egyedi volt, hogy még a nyelvi korlátok ellenére is lenyűgözte a külföldi szakembereket. Az egyik híres történet szerint egy New York-i showcase eseményen Jimmy olyan sikert aratott, hogy a jelenlévő lemezkiadói képviselők állva tapsoltak neki. Sajnos a nemzetközi karrierre szánt projektek Jimmy halála miatt sosem valósultak meg, de a fennmaradt felvételek és tárgyalási dokumentumok tanúsítják, hogy Jimmy valóban nemzetközi szinten is kivételes tehetség volt. Jimmy maga is sokat beszélt arról, hogy álma volt, hogy egy nap a magyar kultúrát is bemutathassa a világnak az ő zenéjén keresztül. A külföldi kapcsolatok nem csak karrierjét, hanem személyiségét is formálták, mert ezáltal sokkal világlátottabbá vált. A nemzetközi tárgyalások tapasztalatai később hozzásegítették ahhoz is, hogy otthon még professzionálisabbá váljon minden területen. Jimmy külföldi útjai során rengeteg inspirációt kapott, amit aztán a magyar daljaiba is beépített. Legnagyobb sikere nem a zene volt. Jimmy családi élete és az apai szerepben való helytállása talán a legmeghatóbb oldala volt a személyiségének, és sok olyan részlet van ebben a témakörben, amiről a sajtó ritkán írt. Jimmy óriási büszkeséggel tekintett a gyerekeire, és minden szabadidejét velük töltötte, amikor csak lehetett. Jimmynek van egy kevésbé ismert dala, Te vagy nékem, azaz asszony címmel, amelyet az édesanyjához írt, és hasonló személyes dalokat írt a gyerekeinek is, de ezeket soha nem adta ki hivatalosan. Jimmy szerint a legnagyobb sikere nem a zenei karrierje volt, hanem az, hogy jó apa tudott lenni. Gyakran mesélt arról, hogy mennyire fontosnak tartja, hogy a gyerekei normális, alázatos emberek legyenek, annak ellenére, hogy ő híres. Jimmy otthon sosem a sztárt játszotta, hanem egy teljesen hétköznapi apát, aki segített a házi feladatokban, elvitte a gyerekeket suliba, és részt vett minden fontos pillanatukban. Az egyik legkedvesebb története az, hogy Jimmy maga tanította meg a fiait gitározni, és gyakran tartottak otthoni jam sessionöket. Jimmy álma az volt, hogy ha a gyerekei akarják, akkor ők is zenéjenek, de ha nem, akkor is támogatja őket abban, amit választanak. A család mindig az első helyen áll Jimmy prioritásai között, és gyakran mondta, hogy minden siker értelmetlen lenne, ha nincs kivel megosztani. Jimmy gyerekei ma is büszkén beszélnek arról, hogy milyen fantasztikus apa volt, és hogy mennyire hiányzik nekik. A családi értékek és a hagyományos nevelés fontossága végigvonul Jimmy összes interjúján és nyilvános megszólalásán. Jimmy szerint a család az egyetlen dolog, ami igazán számít az életben, és ez a filozófia minden cselekedetében tükröződött. Furcsa utolsó napok. Jimmy utolsó napjai számos rejtélyt és megválaszolatlan kérdést hagytak hátra, és a mai napig vannak olyan részletek, amikről senki nem beszél nyilvánosan. Az énekes váratlan halála nem meglepő módon számtalan összeesküvés elméletnek adott táptalajt, melyek közül több még mindig tartja magát. Az egyik legfurcsább dolog az volt, hogy Jimmy az utolsó hetekben szokatlanul introvertálttá vált, és olyan dolgokat mondott a családjának, amik utólag nagyon különösnek tűnnek. Jimmy például az utolsó karácsonykor azt mondta a családjának, hogy ez lehet az utolsó karácsony, amit együtt töltenek. De amikor megkérdezték, hogy miért mondja ezt, csak legyintett, és azt mondta, hogy csak úgy. A barátai is észrevették, hogy Jimmy az utolsó hónapokban gyakrabban telefonált nekik, mint korábban, és olyan dolgokról beszélt, mintha búcsúzna tőlük.
Az egyik közeli barátja szerint Jimmy egyszer azt mondta neki, hogy ha valami történne velem, figyelj a gyerekekre. Ezek a kijelentések az akkori környezete számára nem tűntek jelentősnek, de utólag nagyon kísértetiesek. Jimmy utolsó interjúja különösen meghatározó volt, mert benne olyan dolgokról beszélt, amilyenekről korábban soha. Arról, hogy mit jelent számára az élet, mi a legfontosabb, és hogy milyen örökséget szeretne hagyni. A halálát övező körülmények máig tisztázatlanok, és az egyik összeesküvés elmélet szerint a király ma is él, valahol Dél-Amerikában. Jimmy utolsó napjaiban írt egy hosszú levelet is, amit a családja talált meg, de ennek a tartalma sosem került nyilvánosságra. Az biztos, hogy Jimmy érezte, hogy valami nagy változás előtt áll, de hogy pontosan mit, azt már sosem tudjuk meg. Végtelen szeretet. Úgy tűnik, a király a mai napig letaszíthatatlan a trónjáról, ugyanis nem csak a család jár ki a sírjához minden egyes vasárnap, hanem több 100 kilométerről, Európa különböző pontjairól is érkeznek buszokkal rajongók, és ez a jelenség egyedülálló a magyar kultúrtörténetben. Jimmy kultusza olyan mélyen gyökerezik az emberek szívében, hogy 23 évvel halála után is töretlen a rajongás iránta. A reklámtévék, sztármagazinok és bulvárlapok hosszú távra rendezkedtek be, az énekes királysága továbbra is megkérdőjelezhetetlen, a rajongók szerint a sztárkultusza kitart a feltámadásig. A Jimmy iránti rajongás túlmutat a szokásos sztárkultuszon, mert az emberek úgy tekintenek rá, mint egy különleges emberre, aki képes volt megérinteni a szívüket. A rajongók között vannak olyanok, akik minden évben eljárnak a sírjához, vannak, akik otthon Jimmy szobát rendeztek be, és vannak, akik úgy érzik, hogy Jimmy még mindig velük van. Ez a kultusz generációkon átnyúlik. Nem csak azok rajonganak Jimmyért, akik átélték a karrierjét, hanem a fiatalok is felfedezik és imádják. A róla készült A Király című sorozat is hatalmas sikert aratott, ami bizonyítja, hogy Jimmy öröksége élő és dinamikus. A rajongók szerint Jimmy nem halt meg, hanem átalakult, és a zenéjén keresztül örökké velünk marad. Ez a fajta odaadás és szeretet ritkán fordul elő a showbizniszben, és Jimmy esetében különösen különleges, mert ő maga is visszaadta ezt a szeretetet az embereknek. A Jimmy kultusz nem csupán nosztalgia, hanem egy élő kapcsolat egy olyan művésszel, aki képes volt átlépni a halál határát is. A mai napig érkeznek levelek és üzenetek Jimmy emlékének, és az emberek úgy beszélnek róla, mintha még mindig köztünk lenne. És ezzel a 10 érdekességgel a végére értünk Jimmy történetének, de természetesen rengeteg más meglepő dolog is kiderülhetne még róla. Ha tetszett a mai videó, ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára, mert minden héten új érdekességekkel jelentkezünk. Írjátok meg kommentben, hogy melyik volt a kedvenc részletek a mai videóból, és azt is írjátok meg, hogy kiről szóljon a következő videó. Lehet akárki, politikus, celeb, sportoló, vagy bárki más, akiről kíváncsiak vagytok a kevésbé ismert történetekre. Addig is vigyázzatok magatokra, és találkozunk a következő videóban.